Jó estét minden kedves csoporttagnak! Ez egy unboxing videó lesz. Egyes embereknek már csoportból teljesen megszokott, másoknak újdonságként foghatni. De hát nincs is jobb szórakozás, mint egy TikTok videót megnézni. Vagy hát, hogy TikTok videó helyett ezt megnézni, mert hát ez egy szar, ez meg egy unboxing videó róla. Most hát, hogy velem. Na, kezdjük is. Itt egy síelőknek lesz ez érdekes leginkább, de lehet még nekik se. Egy marker kötés fog kinyitni. Tűvengedély is van rá. Na, lássuk is. Így néz ki. Csomagolás. Van benne egy számla, ezt Szegedről rendeltem. Sok alkatrész van. Ez a hátsó része. Így. Ez pedig az első, és akkor így a kötés. Nagyon komoly. Ez elvileg 110 kilóig megfogja az embert. Hát a másik darab, de ez nem túl érdekes. Hát tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel. Nagy szomorúsággal láttam, hogy egyes emberek, akik videóimat nézik, nincsenek feliratkozva. Remélem most feliratkoztok. Like, komment, és a következőben találkozunk.